70-nél megállok, ott voltam 1,62. 1,76. Jó, mindjárt elérjük a 100-at. 105. 125. Igen, állítsunk. Még most volt 150. Igen, 150. És még egy picit. Na, itt van. Igen, 160. És ott a másik az pedig nézzük, akkor itt tették, hogy volt. Hát ez jobb. Tehát ez is akkor még ugye most jön a 400-ot. Tehát még jó. Hát jó szóval. És akkor ez is ugyanúgy elmegy 400-ig. Jó. Már megyek vissza. Tehát akkor... És ebből hány megás lesz a varázslat után? Elvileg 100-as mindegyikből. 100-as? De most az is 100-as? Az is 100-as. Nem 150 már? Nem, Ricsi elmondja. Na de hát 150 volt a mínusz 3. Na, akkor is az csak 100. Hát figyelj, nézd már meg. Tehát itt van. Álljunk meg itt valahol? Mert viszont én úgy emlékszem, hogy most bekapcsoljuk a másik csatornát, akkor viszont lejjebb megy. De nem. Nem fog. Ez erősítő. Ja, igen, ez csak az erősítő. Hát figyelj, várjál, úgy néz ki, hogy... De úgy emlékszem tényleg, hogy ha minden egy csatornát bekapcsoltuk, akkor lement a mínusz 3 dB-s pont. Ja, igen, azt mutassuk meg. Nézd csak, azt mondja, hogy 100 mega, látod, hogy 100 megára van fölizéve, és ez minden föl van. Ja, jó, én csak arra emlékeztem, hogy 150-ig így az átlagos. 100 megára van fölizéve, föltolva. Ráadásul ilyen kiemelés nem is nagyon van előtte. Ugye? Igen. Én nem láttam. Na, igen. Ketté nem tudjuk osztani. Jó, de jelet, most hogy egyikből és 130-on másikból is vagyunk, menjen, vagy ugye? másoknak. De, Ketté tudjuk osztani egyébként? ketté. De jó, tehát... Hát ott szétesik valahol kell. Ja. De